Tisztelettel köszöntök mindenkit. Szarkap Ágel vagyok, a Pipeline Hungária tanácsadó mérnöke, és ebben a videóban a SWEP 16-os rendszerünk tervezését szeretném bemutatni a PlanPipe programunkkal, ami AutoCAD-re telepíthető ingyenes program. A program letölthető a honlapunkról, mindig a legfrissebb verzió, jelenleg a 2021 és 2023-as verzióban fejlesztés alatt, ez a napokban már letölthető lesz. A helység hőszükséglet számítást azt már a korábbi videókban bemutattam, azt most nem szeretném megmutatni. Az a lényeg, hogy a projektkezelővel létre kell hozni egy projektet, be kell tölteni az építész alaprajzot, és ezután az építész alaprajzban el kell végezni egy hőszükséglet számítást, gyakorlatilag létre kell hozni egy helységet. Ebben a videóban ezt most nagyon leegyszerűsítettem. Az a lényeg, hogy létre legyen hozva egy helység, ugye nem raktam az épületbe nyilázárókat, nincs most jelentősége, legyen egy projektbe egy helységünk, az a lényeg. Ezután 2 ikonpalettát kell használnunk jelenleg, ami nagyon fontos, a felületfűtés és hűtés, a másik pedig a felületfűtés és hűtés dokumentálás. Ezzel a 2-vel tudunk SWEP-et tervezni. Ugye a SWEP 16-os rendszer az egy födém fűtés-hűtés rendszer, ami gyakorlatilag közelebb van a szerkezet temperáláshoz, mint a fűtéshez, viszont maga a cső a födémben nagyon közel van a mennyezet síkjához, ezért teljesítménybe meg nemhogy eléri, hanem meg is előzi a hagyományos felületfűtési-hűtési rendszereknek a teljesítményét. Az első lépés a helység létrehozása után az az, hogy meg kell mérni a helységnek a pontos méretét. Ez egy 5 méter-x5 méteres helység. Ennek azért van jelentősége, mert a SWEP 16-os paneljeink előre gyártotta, és pontos méreteik vannak, úgyhogy ezekkel tudunk gazdálkodni. Hogyha meg van mérve a helység, akkor rákattintunk erre az ikonra, kiválasztjuk azt a helységet, amiben leszeretnénk rakni a panelt, és ugye a 5 méteres hosszúság miatt, a keresztirányban pedig szintén 5 méter volt a panel, 3 panelt szeretnék lerakni, a legnagyobb szélessége a panelunknak az 2 méter, a legnagyobb hosszúsága az pedig 5 méter, tehát 5 méteres panelt tudunk maximum lerakni. Ugye 3 darab 2 méter-x5 méteres panel nyilván nem fog beférni a 2 méter-x5 méteres helységbe, és arra is figyelni kell, hogy amikor lerakunk egy panelt, akkor a panelnak a bekötővezeték hossza gyakorlatilag hozzáaddig a panelben lévő csőhosszúsághoz. Tehát látjuk, hogy itt a csőhosszúság 2 méter-x5 méteres panelban, ugye 100 mm-enként vannak benne a csövek, ez durván 100 méter, ugye valóságban ez csak 92 méter, mert a szélétől valamennyire fut a cső. Viszont a bekötő csövek azok elveszik a következő paneleknek az alapterületéből a helyet, ezért, hogyha lerakunk egy panelt, itt jelenleg most 5 méter hosszúsággal, akkor a következő panelt, azt 20 cm-re, tehát 200 mm-rel keskenyebb panelt fogunk tudni csak berakni. A 5 métert, hogyha elosztjuk 3-mal, ugye ez nem egy kerek szám, és én azt mondom, hogy kezdjünk egy 1400 mm-es panel szélességgel. A panelnek a bekötő cső szögét azt pedig be lehet állítani, ugye bal oldalról fogunk csatlakozni, tehát a rövid oldalnak a bal oldalából fog kijönni a cső, és itt meg lehet adni, hogy egyenesen vagy 90 fokos iránytöréssel jön le. Jelenleg most nekünk a 90-es iránytörés a megfelelő. Ki lehet választani ezzel a panelon, hogy fűteni, hűteni szeretnénk a panellal. Jelenleg azt választottuk, hogy mind a 2. Ezek a paraméterek, tehát az előre menő visszatérő vízhőmérséklet fűtés és hűtés esetén, ezt pedig már a projektkezelőben előzetesen beállítottuk. Ugye a projekt létrehozásra, a helység hőszükséglet számítás videóban ezt részleteztem, hogy kell beállítani. Fontos még itt a program, a felületi hőmérsékletet is számítja, tehát meg van adva ezzel az értékkel, mekkora a felületi hőmérsékletünk.
fűtés és sütés esetén. És a beállított értékekkel ő program meghatározza rögtön, hogy mekkora a leadható teljesítmény. Egy panel esetében nyilván most nem egy panelt fogunk berakni. Födém típus még választható, ugye felső zárófödém, vagy pedig közbenső födém, ettől függően minimálisan változik a teljesítmény, de tényleg nem jelentős a különbség. Na, hogyha ez megtörtént, akkor kiválasztjuk az első panelméretet, lehelyez. Ami nagyon fontos, hogy a fogópont a csatlakozási ponthoz közel van, megfogok a panelnek a helység szélét, polármódban, mindenképpen polármódban kell dolgozni, kiválasztunk az egyenest, lekattintom, le van rakva, ugye rakhatnám a következő helységet, következő panel, de ezt még meg kell igazítanom. A PlanPipe-nak az AutoCAD-ben saját mozgatási parancsai vannak, mozgatás, forgatás, ugye ezt is már a korábbi videóban elmondtam. Nyomok egy iszképet, és ezt a Smart Move mozgatást, intelligens panel mozgatást fogom kiválasztani. Ennek az a jelentősége, hogyha van olyan PlanPipe blokk, ami több elemet tartalmaz, és nem feltétlenül egybe van az egész, akkor egybe mozdul. Kiválasztom, jobb klikk, fogok egy olyan pontot, ami biztosan a széle lesz, és kihúzom a széléig. Ugye említettem, hogy ebbe a helységbe nem építettem be semmilyen nyilászárót, mert itt most nem sok jelentősége van ebből a szempontból, viszont ha mondjuk függöny van, és mennyezetre rögzített függöny karnis, akkor a nyilászárók előtt mindig el szoktunk hagyni nagyjából 200 mm-t. Tehát a valós projekteknél erre figyelni kell, és előre egyeztetni kell, hogy hová szeretnék mondjuk a függönyt rögzíteni, a függönykarnist rögzíteni, hogyha mennyezethez, akkor feltétlenül el kell hagyni itt a 200 mm-t, vagy megadják, hogy pontosan mennyit. Másik nagyon fontos, a födémbe integrált panel az ütközik a födémbe integrált egyéb elemekkel, mint például egy födémbe integrált légtechnikai rendszer, anemosztátja vagy légszelepei, vagy pedig világítástechnika. Tehát, hogyha mennyezetbe süllyesztett lámpatestek vannak, ezeket mindegyiket előre egyeztetni kell az összes szakági tervezővel, akinek a födémbe bármilyen eleme van. Nagyon fontos, ugyan a kivitelezés során meg lehet oldani, hogy ugye ez egy acélhálóra rögzített csőkígyú gyakorlatilag egy műanyag sínekkel, ami eltartja a dokazsarútól, tehát ennek az a jelentősége, azért tud közel kerülni a beton födém alsó síkjához, mert ezek a szürke sinek, ezek távol tartják, eltartják durván egy ilyen 10-15 mm-re a dokazsarú alsó síkjától a teljes panelt, és nem ér hozzá a cső, és ennek a rendszernek a felső síkja felé szintén távtartóval kerül a statikai acélháló. Tehát, hogyha van itt egy anemosztátunk, van itt egy bármilyen légtechnikai csővezetékünk, akkor meg lehet azt csinálni, hogy elvágjuk ezt a vékony kis acélhálót, ami gyakorlatilag nem egy statikai háló, csak a csöveinknek a rögzítésére szolgál, és akár széthúzzuk a csövet, és köztele vezetjük a anemosztátot. Ha tudunk figyelni, előre megkapjuk a tervet, akkor természetesen ki tudjuk hagyni a helyét. Tehát meg lehet azt csinálni, hogy a következő panelt ennek a panelnek folytatásaként, de 100-200 mm-rel arrébb rakjuk. Kihagyunk egy távolságot. Leraktuk az első panelt, akkor a következő lépés az a bekötőcső. Itt most lehet látni, hogy én már rajzoltam ezzel a programmal, alapvetően egy födémfűtés-hűtés csövön áll. Ha nem megfelelő csövön áll ez a Radopress cső, akkor is ő, ahogy hozzáértem a végponthoz, ő ki fogja választani a megfelelő csövet. Annyira kell figyelni, hogy ha esetleg mondjuk hideg víz csövön áll, akkor a hideg víznél alapvetően idomokat szeretne berakni, ebbe a rendszerbe pedig nem rakhatunk be idomokat, és akkor az első vonalhúzás, első csőhúzásnál meg fognak jelenni az iránytörésnél könyökök, amit gyakorlatilag egy iszképpel történő kilépéssel nem engedek lerakni, és a következőnél már
hajlítani fogja a csövet automatikusan a program. Tehát itt a Radopress 16-osnál van egy-két csőtípus egyébként, ami benne van a rendszerben. Meg kell fogni a csatlakozási pontot, és akkor szépen kihúzzuk a helységből. Ugye a födémfűtés-hűtés paneleknek az a jelentősége, hogy nagy teljesítménye van, viszont valahogy ki kell húzni a födémből a csővet, hogy utána lehessen csatlakoztatni az osztógyűjtőhöz. Ezért átvezető dobozokat kell használni, majd ezt is meg fogom mutatni, hogy hova kerül és hogy működik. Ezek az átvezető dobozok, ezek viszont általában nem egy szobában vannak, tehát nem egy funkcionális helységben, egy lakótérben, hanem egy mellékhelységbe kerülnek beépítve. Garázsba, esetleg WC-be, gardróbba, olyan helyen, ahol nem zavarnak, gyakorlatilag nem feltűnő, és az átvezető dobozok arra szolgálnak, hogy kihajtsuk a csöveket a mennyezet síkjából, utána pedig egy toldú segítségével közvetlenül bekötjük az osztógyűjtőbe. Az osztógyűjtőket a legtöbb esetben az oldalfalra szoktuk felszerelni fejjel lefelé. Ehhez a Pipelife-nak van egy speciális olyan osztógyűjtője, amiben a térfogatárammérő egy megfelelő beépített rugó segítségével tud működni fejjel lefelé is. A legtöbb padlófűtés osztógyűjtő erre alkalmatlan. Tehát figyelni kell, hogy megfelelő típusú osztógyűjtőt szereljünk be, vagy tervezünk be, abban az esetben, hogyha fejjel lefelé szeretnénk az osztógyűjtőket betervezni, vagy beépíteni. Ez a vonal, ennek az a jelentősége, hogy ehhez tudom illeszteni a következő panelt. Tehát most egy 1600x4800-as panelt fogok berakni, tehát ettől egy picit szélesebb lesz, és a hossza viszont keskenyebb. Tehát ennek annyi a jelentősége, hogy hidraulikailag megpróbálunk egyensúlyt teremteni, tehát minél közelebbi körhosszúságokat alakítunk ki. Tehát újra erre az ikonra kattintok, ami a födémfűtés lehelyezés, kiválasztom a helységet, belugrik a panel, az előző beállítást tartalmazza, tehát itt átállítom az 1400 mm-t 1600 mm-re, az 5000-et pedig 4800 mm-re, ugye a csatlakozás irány az megfelelő, tehát azon nem változtatunk, az összes többi paramétert megtartjuk. Szintén Smart Move, keresünk egy olyan pontot, ami biztosan egyezik, és lehet látni, hogy szépen az utolsó vonalig minden megegyezik. Oké. Megkötőcső, és akkor az összes többi PlanPipe objektumnak megfelelően ez is olyan, hogyha visszatérőre kattintok, akkor ő már átvált magától, tehát tudni fogja, hogy melyik az előre menő, meg a visszatérő is magát a vonaltípust is automatikusan átállítja. Akkor nézzük az utolsót. De leraktam kettőt, most nyilván egy rövidebb, de szélesebb panelt fogunk tudni berakni. Megmérjük, hogy mennyi maradt. (2000 mm maradt, ugye ez a legszélesebb panelunk, 2000 mm-es, viszont hosszába most már egy 1400 mm-es fogunk tudni berakni. Ugye az előző, bocsánat, hosszába egy 4600 mm-es fogunk tudni berakni, ugye 4800 volt az előző hosszúsága. Tehát 1400, és akkor ezt levesszük 4600-ra. Bocsánat, 2000, 4600, na csak sikerül végül. Összes többi paraméter szintén marad. És akkor itt maga a fogópont, pontosan a sarokpont kell, hogy legyen, így lesz helyes. Beforgatjuk, és hibátlanul sikerült lerakni. Bekötőcsövet, ezt rövidre fogom húzni, mert a valóságban az átvezető dobozt
van olyan eset, hogy már a kettő helység közé illesztik be. Ugye attól függ, hogy a falnak van-e szerkezeti tartó szerepe, vagy nincs. Hogyha nincs, akkor akár a kettő fölé is be lehet rakni a bekötő szakaszt. Na, ezután jön egy-két lehetőség, tehát összesen 3 köröm van. Hogyha tulajdonságba belekattintunk, le lehet kérdezni, hogy melyik körnek mekkora paneljai vannak, és milyen csatlakozási iránya van. Már itt a teljesítmények is látszanak, hiszen a helységben benne van a helységhőmérséklet, a panelnál pedig beállítottuk, hogy mekkora a előremenő visszatérő hőfoklépcső, ebből már a program tud számolni. Ami még nincs meg, azok a nyomásesések és a térfogatáramok, azért, mert még nem kötöttük be a paneleket. Ezután a következő feladat az az, hogy helyezzük le az átvezető dobozokat. Ez az átvezető doboz ikon gyakorlatilag közvetlenül alatta van. Itt ugye egészen 12 körösig van. Hát az egykörös az nagyon ritka, de akár olyat is lehet lerakni. Mi a jelentősége ennek? Az, hogy ugye 12 körös osztógyűjtőnk van összesen. Most ezek akkora számok már, tehát egy 2 méter 5 méteres panelból a 12 körös, az már csak elég nagy deltatével fog úgy működni, megfelelő nyomásesés vegyen, de be lehet egyébként állítani. Itt most egy 3 körös fogunk választani. Milyen beállítási lehetőségek vannak még ezen az ablakon? Osztógyűjtő automatikus csatlakoztatása. Ez miért fontos? Azért, mert mindenképpen rá kell, hogy kössük az osztógyűjtőre az átvezető doboz utáni csőszakaszt, gyakorlatilag anélkül nem működik. Az osztógyűjtőnek a beállítási paramétereit azt tartja a program. Ugye itt a számításnál egyetlen egy dolognak a jelentősége, amit a rajzból vesz ki, az a bekötő szakasz. Tehát az osztógyűjtő és az átvezető dobozok közötti pontos csőszakasznak a hosszúsága hidraulikailag ugye ellenáll nyomásos is szempontjából jelentős, viszont ez a program ebben az esetben, hogyha egy automatikus csatlakoztatást választok, akkor egységesnek be lehet írni, nagyságrendileg ezek igen hasonló csőhosszúságok, hogy mennyi ez a csőhosszúság, általában 1 métert szoktunk beírni, hogyha az átvezető dobozból kihajtjuk a csövet, akkor gyakorlatilag közvetlenül beköthető. Ha ebben az esetben, ahogy most fogjuk bekötni, most gyakorlatilag egy 90 fokos iránytörés lesz az átvezető doboz és az osztógyűjtő között, így ez az átlag hosszúság akár lehet 1,5 méter is. Ezt mindig el kell dönteni, vagy pedig majd fogok egy olyan példát is mutatni, amikor ki fogom rajzolni. Tehát a bekötő szakaszt gyakorlatilag most egy automatikus számítással meghatározzuk, hogy mennyi fogunk nézni egy nyomásesést, aztán fogunk csinálni egy olyan számítást, aminél kirajzolom a bekötő szakaszt, és ezzel fogunk csinálni számítást, és megnézzük a számítás között a nyomáskülönbséget. Jó, maradjunk akkor 1 méternél, vagy legyen mindegy, legyen 1 méter, oké. Mi van még itt? Van egy olyan, hogy körök sorba kapcsolása. Ennek mikor lehet jelentősége? Gyakorlatilag a paneleknek fix mérete van, de több százféle panelméret kialakítható, viszont nem alakítható ki L-alakú, vagy tehát nem tudunk kikerülni gyakorlatilag a panellal semmit. Ez azért fontos, mert abban az esetben, hogyha van egy légszerep közel egy oldalfalhoz, de még az oldalfal túlsó síkját mindenképpen kellene, hogy fűtsük, hogy ne alakuljon ki egy hőhíd, akkor a paneleket sorba tudjuk kötni automatikusan is. Sorba kapcsolás az azt jelenti, hogy elviszük az átvezető dobozig, kihúzzuk a födém síkjából, és ott belerakunk egy idomot. Ugye ez azért van, mert a monolit födémben nem rakunk idomot egyáltalán, tehát meg lehetne azt is csinálni, hogy ott egymás mellett a kettőt sorba kötjük egy toldóval, de ezt jelenleg mi
nem engedélyezzük, ezért úgy vagyunk vele, hogy inkább azt a bekötő szakasz hosszúságát hozzáadjuk, és az átvezető doboz után lesz a toldó. Ezt a program kiszámolja, és ebben az esetben nyilvánvalóan meghatározza, hogy még összeszabályozható-e a két kör, vagy pedig olyan nagy nyomásesés alakult ki, amit már a osztógyűjtőbe beépített szelep nem képes összeszabályozni. Fogunk egy ilyen példát is nézni. Na, akkor azt mondjuk, hogy oké. Itt van az átvezető doboz. Ugye erről azt kell tudni, hogy van egy, hogy mondjam, sötétebb lila, meg egy kicsit ilyen pinkesebb árnyalatú szín a két végén. Sötétebb lila az az osztógyűjtő felé vezető oldal, úgyhogy a világosabbat kell beforgatni a panel felé. Itt még van egy nagyon fontos dolog, a köröknek a sorszámozása. Ez a világosabb lila szín, vagy pinkes, ennek a bal oldala az egyes kör. Tehát mindig innen haladunk. 1, 2, 3. Ennek a sorbakötésnél van jelentősége, majd mindjárt megmutatom, ott ki lehet választani, hogy melyik köröket kötjük sorba, és meg kell adni, hogy hanyas kör. Nyilván itt a sorszámnak nagy jelentősége van. Lehet látni, hogy födémfűtés hűtésen van, automatikusan, hogyha erre kattintok, akkor ezen is marad. Ha nem azon lenne, akkor is általában csak úgy, amit mondtam, hogyha vízen van, akkor berakna egy könyököt, amit innen nem nagyon szabad berakni. Csatlakoztatás az pedig ugyanúgy történik, mint minden egyéb Flamepipe elemnél. Szépen bekötjük, és akkor, ha csatlakozott, kilép. Ha rákattintunk a vezeték szakaszra, ha nem vagyunk benne biztosak, hogy sikerült a csatlakozás, most egy jó hosszú lesz, ha rákattintunk, akkor lehet látni, hogy használatban van mind a kettő oldala a csőszakasznak. Tehát nagyon fontos, hogy a elem legyen használatban. Ellenkező esetben, hogyha lefutatunk egy számítást, akkor lesz ott egy szép nagy piros karika, és fogja jelezni a program, hogy ez a csatlakozás nem sikerült. Jó, bekötöttük, és nyomunk egy mentést, és akkor ezután tudunk csinálni egy beszabályozást. Tehát meg is történt a beszabályozás, lehet látni, hogy 5808 Pascal az egyes köröknek a beszabályozott értéke már. Ez a szelepozíció 2,5 és 0,72 között, tehát majdhogy nem nyitva vannak a szelepek, ugye 0,25 az a teljesen folytott állás. Ugye ez azt jelenti, hogy hidraulikailag elég közel vannak egymáshoz, a teljes hossz 81,42 és 95,4 az a leghosszabb kör. Ugye mit lehet itt látni? A hőfoklépcsőket, teljesítményeket, és ugye természetesen a térfogatáramokat. Ezt ki lehet menteni egy táblázatban, most nem fogom kimenteni, CSV formátumban menti ki a Flamepipe, és azt ugye Excelbe be lehet olvasni. Jó, anyagkigyűjtés. Gyakorlatilag ennyi az anyagkigyűjtés a Flamepipe-nak. Ami nagyon fontos, hogy ez az alsó, ez a gyártói lista. Tehát, hogyha van egy ilyen terv, ezt úgy agyon el kell nekünk küldeni, de ezek a kódok tartalmazzák ezzel együtt a bekötő szakaszt is. Tehát ez így, ahogy van, a pipeline-nak egy szükséges bemenet ahhoz, hogy le tudjuk gyártani a paneleket. Mivel minden panel egyedi méretű, és egyedi a bekötő szakaszának a hosszúsága is nagyon fontos. Tehát nincs két egyforma panel gyakorlatilag, ezeket felcímkézve, megszámozva kerül ki egy kivitelezésre, hogy be lehessen azonosítani, hogy melyik pontosan melyik. Jó, ezt sem mentem el. Természetesen ez is CSV formátumú, és ezt is Excelbe el lehet menteni. Itt vannak a termékkódjaink, és itt vannak a megnevezések.
Jó, na akkor nézzünk egy olyat, hogy mi van akkor, hogyha nem automatikus bekötéssel szeretnénk méretezni az átvezető dobozt. Kikötjük, vagy kitöröljük ezt a bekötőszakaszt, és akkor újra lerakjuk az átvezető dobozokat, újra ki kell választani a parancsot, átvezető doboz 3 körös, és ezt kiválasztjuk, hogy ne legyen automatikus. Tehát ebben az esetben ugye le kell raknunk az osztógyűjtőt is. Beillesztési magasság maradjon 0, ugye ez akkor lehetne nem 0, hogyha térben rajzoltam volna a valóságos magasságába a födémet. Oké. Tehát lerakom az átvezető dobozt, ugye a világosabbik oldalt kell fordítanunk a panelek irányába, és akkor szépen bekötögetjük előről. De nagyon távol van, lehet azt is, hogy a másik irányból vezetem a vonalakat, igazából vagy a csöveket, nem sok jelentősége van. Lényeg, hogy legyen annyi hely, hogy a csőnek a hajlítási rádiusza kiadja. Úgyhogy, ha nincs annyi hely, akkor megtörik, és akkor sokkal körülményesebb összekötni. Rendben, és akkor lerakjuk az osztógyűjtőt. Az osztógyűjtő az ugyanaz az osztógyűjtő, amit padlófűtéshez, meg egyéb felületfűtési rendszerekhez használunk. Ugye ebből is van 3D-s, meg van sokfajta, ugye az egyszerűség kedvéért itt is a 2 dimenziósat és a 3 köröset ugye nyilván fogjuk használni. Szintén beillesztési magasság 0, és akkor lerakjuk szépen ide. Ugye, több lehetőség van, ha közel van az átvezető doboz, ugye valóságban ezt az átvezető doboz közel fogom rakni a falhoz, és akkor ezt is be tudom rakni grafikailag a falnak a síkjába, hiszen ezek egymás alatt lesznek gyakorlatilag. Most lerakom ide. Itt is annyira kell figyelni, hogy a csőnek a hajlítási rádiusza még elférjen. Na most itt födémfűtés, hűtés, visszatérő cső van, viszont ez a része, ez már nem födémfűtés, hanem ez már felületfűtés csőtípussal fog rajzolódni, de ő önmagát átállítja. Mindjárt rákattintunk a tulajdonságaira, és akkor lehet látni, hogyha erre rákattintok, akkor ezt azt írja, hogy födémfűtés, hűtés előremenő. Ugye ugyanolyan szín, ugyanolyan csőtípusnak tűnik, de ez már felületfűtés, hűtés előremenő, tehát automatikusan átállítja a program. Tehát itt a poláris móda fontos, és akkor meg kell vezetni. A rövidebb oldalról könnyebb, tehát hogyha innen haladok, az osztógyűjtőtől már innen közelebb vagyunk ehhez a ponthoz, akkor itt sokkal gyorsabban be lehet kötni. Ugye ez meg az autóket beállítás kérdése, hogy mekkora ez a mágnes, mekkora távolságról tudja behúzni, vagy megvezetni a csövet. Ez az alapbeállítás, amit én most használok. Jó, megtörtént ez is, nyomunk egy mentést, és akkor lefuttatunk újra egy beszabályozást. Lefutott a beszabályozás. Ugye a valóságban rövidebb volt a csőszakasz, kisebb is lett a nyomás, és ismer itt már össze van szabályozva. Bezár. Ugye a másik esetben, amikor rászámolunk 1 métert, ő még plusz csőszakaszokkal számol, azokban van elég sok biztonsági tartalék, itt meg pedig a valós csőhosszal számolunk, úgyhogy sokkal kisebb a nyomásesés. Nem mentem el, ez sem, bezár. És akkor még nézzünk egy olyat, hogy hogy működik ez a soros kapcsolás. Ugye ez szintén az egy automatikus módnál van, úgyhogy újra kitörlöm, lerakom újra a átvezető dobozt. Átvezető doboz 3 körös, és akkor az automatikus csatlakozást kell választani, és akkor azt mondja, hogy soros kötés, bocsánat, távolság
1 méter, soros kapcsolás, 1/2, tehát balról számolva az 1-es és a 2-es kört fogjuk sorba kötni. Oké. Rendben. Ugye ebben az esetben már elég közel van a 2-nek a vége, úgyhogy kicsi a érték, hogy ezt 2 lépésből fogjuk megcsinálni, tehát mindkét irányból elindulok a csővel, ez csak lustaság, de így gyorsabb az egész. Most mit csináltam? Sorba kötöttem gyakorlatilag ezt a 2 panelt, ráadásul az a 2 nagyobb, úgyhogy azt úgy emlékszek legalábbis, úgyhogy itt van a teljesítményből is látszik. Ezeknél elég nagy lesz a nyomásesés, tehát itt ilyen nem 5-6-8 ezer Pascal, feltételezhetően 10 000 Pascal feletti érték fog kijönni bőven. Az is lehet, hogy ezt már nem lehet összeszabályozni, de mindjárt meglátjuk. Azt mondja, hogy mentünk egyet, és akkor beszabályozás. Így van, 20.389 Pascal jött ki, viszont össze lehet még szabályozni. Tehát látjuk, hogy nagyon-nagyon közel van már, hiszen a folytott szelep az már 0,28-as értéken van, és 0,25-ös érték a legkisebb, és lehet látni, igen, 146 méter, bocsánat, ez a 2 rövidebbi kör volt, azért lehetett még összeszabályozni, 70 méteres, meg a 80 valamennyi, ez meg a 92 méteres volt ugye önmagában a 2 kör, viszont a 95 méter volt a bekötő szakaszra együtt, ez meg már 166 méter, de még össze lehetett szabályozni, ugye 5 fokos deltatével, tehát valószínű, hogy akár egy nagyobb deltatével még nagyobb, hosszabb eltérést is össze lehet szabályozni. Jellemzően nem szoktunk ilyet csinálni, azért itt a szereppozíció mutatja, hogy a 0,28-as érték az már majdhogy nem a határon van, tehát ettől, hogyha pár méterrel hosszabb lenne a kör, akkor már nem lehetne összeszabályozni. Jó, bezárás, és akkor nagyjából ennyi. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és hogyha kérdés van, akkor nyugodtan keressenek. Viszontlátásra. Köszönöm a figyelmet még egyszer.